Szépen, hát 3 előadás fog foglalkozni ezzel a témakörrel. Az én részem ugye, ahogy itt a hosszú cím is látható, a hőmérséklet kitét meghatározás lesz, majd utána Regina következik, aki arról fog mesélni, hogy ezt hogy lehet felhasználni tartószerkezettervezőként, és végül Kulcsár Béla kollégánk fog szintén ebből a szempontból, tehát tartószerkezettervezői szempontból megoldásokról beszámolni. Ez nagyon lényeges dolog, hogy ki mit csinálhat. 2012-ben, amikor ugye a Magyar Mérnöki Kamarán belül megalakult a tűzvédelmi tagozat, az egyik első ilyen egyezkedés a tartószerkezeti tagozat között történt, és ennek született is egy megállapodása. Sajnos a mai napig a Mérnökkamara honlapján ez nincs fent, de egyébként használjuk, több más szakmai szervezet, így a Tűzvédelmi Mérnökök Közhasznú Egyesülete honlapján is fent van, használjuk, és tervben van, hogy ezt megújítjuk, mert eltelt egyébként 2012 óta 13 év, és sokkal többet tudunk erről az egész területről. A dolog lényege az, hogy a tűzvédelmi tervező határozhatja meg a tűzvédelmi követelményt és a tartószerkezetre jutó hőmérséklet kitétet. Ez utóbbit egyébként a Eurocode 1-esnek a 2-es lapja szerint paraméteres tűzgörbékkel a tartószerkezettervező is meghatározhatja, tehát van ebbe átfedés végeredményében. Tehát itt egyébként ezt akár közösen is csinálhatják. És végül, amikor megvannak a hőmérséklet kitétek, akkor a méretezést a tartószerkezettervező kell, hogy elvégezze. Az előadás végén néhány problémáról azért, amit így az elmúlt években tapasztaltunk, beszámolnék. Tehát, hogy ez nagyon lényeges, mert a szerkezetek tűzzel szembeni ellenállása az mindig a kihasználtságtól függ, a kihasználtság pedig a tűzeseti teherkombináció révén teherfelvételi kérdés, és a teherfelvétel a megállapodás szerint az tartószerkezettervezői kompetencia. Tehát furcsa is lenne, hogyha mondjuk van egy tartószerkezettervező, aki hideg állapotban leméretezi a szerkezetet, majd utána meleg állapotban valaki másféleképp veszi fel a terheket. Ez számomra teljesen elképzelhetetlen. Az persze jó kérdés, hogy mi van akkor, hogyha ezt két külön személy csinálja. Szerintem mindenképp egyeztetni kell mindezt. Bocsánat. Tehát itt tulajdonképpen már elő is jönnek az első kérdések, hogyha mondjuk egy tartószerkezettervező nem szeretne foglalkozni meleg állapotú, tehát tűzeseti méretezéssel, akkor ezt csinálhatja két személy. Ha igen, akkor hogy kell együttműködjenek? Remélem, hogy az előadás, hogyha elbírom, köszönöm szépen, elbírom mondani, akkor erre fog választ adni. Illetve, ami nekünk egy ilyen probléma, hiszen mi számos szimulációt csinálunk, na meglátjuk, hogy így jobb-e, hogy történhet-e olyan, hogy no, ez eddig nem így volt. Tehát történhet-e olyan, hogy úgy készül el egy szimuláció egy épületre, hogy se a szimuláció készítője, se a szimulációból a tartószerkezetre jutó, tehát a tartószerkezet ellenőrzését végző statikus nem szól annak a tervező csapatnak, aki egyébként az épületet tervezi. És hogy nincs egyeztetés, és hogy korrelálnak-e az eredmények, és hogyha ebből adódóan vitás kérdések születnek, akkor vajon ebben ki dönt? Szóval ezek lennének a kérdések, és hát itt talán értelemszerű, hogy akkor végzünk egyedi hőmérsékletkitét meghatározást, vagy bármiféle egyedi módszert, hogyha ezzel pontosabb eredményt kaphatunk. Ugye egy átlagos épületben, ahol egy csomó éghető anyag van, és adott esetben nincs beépített oltóberendezés, ott az OTS is kimondja, hogy a tűzszakasz egészére kiterjedhet a tűz, de adott esetben, ha csak egy helységet vizsgálunk, akkor azt teljesen elborító tűz, azt úgy nagyon modellezni vagy vizsgálni nem feltétlen érdemes, kivéve
mondjuk olyan tüzeknél, amik a szokásosnál nagyobb hőfelszabadulással járnak, például az alagúttüzek, hiszen egyébként a Eurocode szabványsorozat összes lapja, mind az egyszerűsített mondjuk táblázatos számítási módszerekben, mind a részletesebb módszerekben az ISO 834-es zártéri hőmérsékletidő kitéti görbét használja, tehát ez az, ami közös, és igazság szerint, ha optimalizálunk, akkor ezen lehet optimalizálni. Mikor lehet optimalizálni? Akkor lehet, hogyha lokalizált lesz a tűzhatás. Ezt alapvetően én két esetben gondolom lehetségesnek. Az egyik, hogyha van beépített oltóberendezés egy épületben, a másik eset, ez a ritkább eset, ha nincs beépített oltóberendezés az épületben, akkor ez úgy lehetséges, hogyha kevés az éghetőanyag, és megbízhatóan kevés az éghetőanyag. Például mondjuk van egy jégcsarnok és jégpálya, ott például sok ilyet modelleztünk, a legnagyobb tűzterhelést vagy hőfelszabadulást a jeget időközönként átcsiszoló gép, a rollba gép tudja okozni, hogyha az kigyullad. De egyébként meg a jég az ugye nem éghető, meg hát egyéb. Nyilvánvaló, hogy ez használati dolog is, természetesen, hiszen emlékszünk még élénken a Budapest sportcsarnok tűzesetére, ahol egy sportcsarnok volt maga az épület, és abban karácsonyi vásárt tartottak, teljesen más mennyiségű éghető anyagokkal, és ebből adódott, hogy az ottani tűz az nem úgy következett be, mint ahogy azt tervezték volna. Tehát magyarán megmondva, ez egy nagyon komoly felelősség, hogy tudunk megállapodni, és hogy tudja betartani az épület üzemeltetője azt, hogy egy adott funkció, amire egy lokalizált tűzmodellt készítünk, az nem változik, vagy nem változik kedvezőtlenül az épület üzemeltetése során. A sprinkleres épületeknél is olyan megfontolásokat szabad csak tenni, amik a biztonság javára történnek. Ugye itt is egy sprinkleres épület van, épp eszembe jutott, miközben itt hajnalán ideértem, hogy régen olyannal is találkoztunk, hogy az ármennyezet betételemében be volt tekerve a sprinklerfej. Mögötte se cső, se víz nem volt, illetve olyan épülettel is találkoztunk, ami 20 évvel az átadás után, hogy valami próbát mégiscsak tartsunk, nem volt feltöltve vízzel a sprinkler. De úgy véljük, hogy ez a múlté. Tehát magyarán ezzel azt szerettem volna mondani, hogy a sprinkler működését feltételezzük, az OTS ezt most nevesíti, és a sprinkler működésének, tehát a működés képtelenséget kiváltó hatásokat tulajdonképpen a tervezési alapelvek között is ez szerepel, ide idéztem alulra, hogy a rendszer tervezés során kell figyelembe venni. Tehát magyarán megmondva, mondjuk azt, hogy a sprinkler működik. Nagyon sokan mondhatják, jó, akkor eloltja a tüzet. Hát nem, egy hagyományos sprinkler tulajdonképpen ezen a görbén lehet látni, hogy 3 dolgot tud csinálni. Vagy az van, hogy nem működik, hát azt látjuk, hogy ezt nem kell feltételezzük, és akkor tulajdonképpen akár mekkora lehet a tűz teljesítménye. Vagy az van, hogy eloltja a tüzet, de mivel a sprinkler egy követővédelem, és mivel vannak olyan berendezések, felületek, raktárelrendezés, ahol a sprinkler, még ha polcközi is van, nem tud beoltani egyes felületek alá, tehát tulajdonképpen azt tudjuk mondani, hogy aktiválódás után a sprinkler a legnagyobb biztonságban kontroll alatt tartja a tüzet, tehát amit az előzőekben említettem, hogy lokalizált marad a tűz, ezt tudjuk mondani, de teljesen eloltani nem tudja. Magyarán megmondva, a járatos megoldás az, hogyha a sprinkler aktiválódás után a hőfelszabadulást a szimulációkban állandónak tartjuk, tehát magyarán vízszintes marad a görbe, a hőfelszabadulás, így állítjuk be, tehát nem veszünk figyelemben oltóhatást, de hűtőhatást természetesen a kiáramló víz révén igen. És maga ez, hogy hol van ez a pont, hol állítjuk meg a szimulációban a hőfelszabadulás növekedését, ez is mérnöki megfontolás tárgyát képezi. Ha több sprinkler van egy térben, a nemzetközi szakirodalom azt ajánlja, hogy a másodiknak aktiválódó sprinkler aktiválódási ideje után állítsuk meg. Ha csak egy sprinkler van a térben, mondjuk egy kisebb irodában vagy tárgyalóban, akkor azt szoktuk csinálni, hogy a
a sprinkler aktiválódás után megduplázzuk a tűz teljesítményét, és így hozunk létre egy vízszintes levágott görbét. Tehát mindenféleképpen a biztonság javára lehet és kell egyszerűsítéseket hozni. Vannak olyan oltóberendezések, ahol azért ennél tovább is el tudunk menni, ilyen például az ESFR, ami néhány éve került be ennek a modellezési módszertana a szimulációs TVMI-be. Az ESFR rövidítése, hát ilyen amerikai angol Easy Suppression Fast Response, tehát hogy szóval ilyen kicsit marketing szagú, de nem baj. A dolog lényege, hogy sokkal nagyobb víztérfogatárammal dolgozik, és ebből az adódik, hogy ő bizony azért rejtettebb felületek alatt is létre tud hozni valamilyen szintű vízpárát. Tehát magyarán a vizsgálati görbéket látjuk, lehet, hogy elolt a sprinkler, de ha nem is olt el, akkor is az aktiválódás után jelentősen csökkenhet a tűz teljesítménye. Ebből egy olyan módszert iktattunk be a szimulációs TVMI-be, hogy a elsőnek, és nagyon gyakori egyébként, hogy a ESFR sprinklernél az óriási hűtőhatás miatt, különösen, hogyha mondjuk padlószinten van tűz és nagy magasságban van a sprinklerfej, hogy egy darab sprinklerfej aktiválódik, tehát nem biztos, hogy van másodiknak aktiválódó fej, de ha van, akkor a dolog lényege, hogy gyakorlatilag ezt a bizonyos hőfelszabadulás csökkenést úgy érhetjük el biztonság javára, hogy itt aktiválódik az első sprinkler, itt aktiválódik a második sprinkler, ennek a delta T1-ét ide másoljuk, addig állandó a hőfelszabadulás, és utána csökkenhet. Tulajdonképpen az irányelvben azt mondtuk, hogy fél megawatt állandó teljesítményig, tehát az a kisebb tűz, amit utána majd a tűzoltó megkeresés el tud oltani, kontrollálni. Tehát így ez egy elfolytó rendszerű oltóberendezésnek is mondjuk. Tehát ez ESFR sprinklerrel ellátott raktárban, ez tipikusan tárolási funkcióhoz javasolt fejtípus. És vannak olyan szituációk, amikor azt kell mondjuk, hogy bizonyos korlátok mellett nem lehet figyelembe venni a sprinklereknek a tűz teljesítményét befolyásoló hatását. Ilyen tipikus példa egy gépjárműtároló. És most nem feltétlen a villanyautók eléggé aktuális témájára szeretnék kitérni. Egész egyszerűen arról van szó, hogy ha egy autó kigyullad, akkor annak a belsejébe az oltóberendezés nem fogja tudni a tűz teljesítményét hatékonyan korlátozni, az átterjedést azt tudni fogja. Erre több nemzeti szabvány is van. Mi egyébként a belga szabvánnyal szoktunk volt eddig dolgozni, de most már nem. Az úgy néz ki, hogy van egy autó tüze, nagyjából 1,5 megawattig 5 és 10 perc között állandó, utána eléri a 6 megawattot, majd csökken, de közben átterjed 2 szomszédos autóra, és gyakorlatilag, de ezek az autók már nem égnek teljes terjedelmükben, hiszen 10 percen belül arra számol a szabvány, hogy városi körülmények között kiérkezik a tűzoltóság, és megkezdi az oltást. De valamennyi teljesítményt ezek az autók is leadnak, és ebből jön ki egy ilyen burkológörbe. Ezen a sprinkler legfeljebb annyit fog tudni változtatni, hogy az átterjedést korlátozza, de magát az érintett autót, ami kigyullad, azt nem fogja tudni eloltani. Erre azt szoktam mondani, hogy ennek az az oka, hogy kevés a Cabrio és a Roadster, tehát van teteje az autóknak, és nem tud beoltani egy hagyományos sprinkler. Vízköddel oltókkal egyébként nagyon biztató kísérletek indultak el az elmúlt években, de az még eléggé ritka. Nyilvánvaló, hogy az elmúlt időszakban a gépjárműveknek a tűztesztjei azt mutatták, szinte függetlenül attól, hogy milyen meghajtású, hogy egyre nagyobbak a hőfelszabadulás csúcsértékei, egész egyszerűen azért, mert nagyon sok műanyag van a mai járművekben, és ugye a súlyuk is nagyobb. Ha a villanyautókra gondolunk, már réges-rég nem 1000 kilósak, mint ennek idején a Zsiguli volt, hanem 2-2,5 tonnásak. Nyilván ennek a jelentős része az akkumulátor, de persze az is éghető anyag. És ami még a csúcs teljesítmény mellett feltűnő, és ezt a görbét úgy készítettük, hogy
ez volt az eredeti belga görbe, és itt van néhány mérési eredmény, hogy bizony még a tűzfelfutás karakterisztikája is sokkal gyorsabb lesz, és azért is érdekes, hiszen itt van hibrid, belső égésű és tisztán benzines jármű is, tehát szinte független attól, hogy milyen az autó kialakítása, egész egyszerűen sokkal gyorsabb. Ha a csúcs teljesítményben nincs is drámai változás, de ennek a karakterisztikájában van, egyrészt a felfutás, másrészt pedig az akkumulátoros járműveknél megfigyelhető, hogy a tűz lecsengése még oltás mellett is sokkal hosszabb ideig tart. Ezeket a szimulációkban figyelembe kell venni, tehát itt nem mondhatjuk ki azt, hogy majd a sprinkler kontrollálja a tűz felszabadulását egy egységen belül. Ha megvagyunk azzal, hogy kiválasztottuk azt, hogy milyen tűzzel modellezünk, egyébként az amerikai tűzvédelmi mérnökök kézikönyvében, az SFPE Handbookban ez az egyik legnagyobb fejezet, a Design Fires, akkor utána el kell helyeznünk a térbe, ha lokalizált tűzzel dolgozunk. Ezt mindenféleképp úgy kell, hogy legkedvezőtlenebb helyzetben. Most itt a hő- és füstlevezetés optimalizálásához más lesz a legkedvezőtlenebb szituáció, és amiről most beszélünk, a tartószerkezetekre jutó hőmérséklet kitéttel kapcsolatban pedig szintén más lesz, hiszen nekünk a szerkezetekhez, a vizsgálandó szerkezetekhez közel kell helyeznünk a tüzet, hogyha ez egy födém vagy egy tető szerkezet, akkor ahhoz legközelebb, a raktározás tetejére, vagy pedig pillérek tövébe, fal mellé. Ez egy elég szemléletes ábra, ami egyébként egy fa tetőszerkezetű csarnokot mutat, egy pici lelátóval. Nyilván akkor a tűz keletkezést a lelátó tetejére kell tegyük, és oszlop tövébe, hogy az oszlop is jól vizsgálható legyen, és a tartószerkezet tengelyébe. És azért is a fal mellé, mert a fal mellett a feláramlás a legerősebb, és egy másik tűzhelyszín pedig majd a sarokba, tehát több szituációt kell megvizsgálni, és a hőmérsékleti csúcsértékekből fog kijönni majd az, hogy melyik a legkedvezőtlenebb. Egyébként az ábra egy vonórudas szerkezetet ábrázol, ez külön kellemetlen dolog a vonórúd, hiszen járulékos szerkezetvédelemmel nem látható el, hiszen kis keresztmetszetű, és bármit is ráteszünk, egy hőhatásra habosodó festéket, az megnyílik felhabosodás közben. Tehát ezekkel nagyon óvatosan kell bánni. Ez egy ilyen példa volt, ami szemléletesen mutatja, hogy mik a legkedvezőtlenebb szituációk. Még néhány példát hadd mutassak be. Itt például egy rácsos tartóra jutó hőmérséklet kitét, amikor a éghető anyag, esetünkben egy jármű, egy ilyen szállítószalagon eljut a rácsos tartó alá, azt kell figyelembe venni, tehát itt nem a padlóra tett tűz lesz a legkellemetlenebb. Igaz, hogy egy sprinklerezett épületben nem lehet szemléleti alapon kijelenteni, hogy mi fogja eredményezni a legnagyobb hőmérsékletkitétet, hiszen ha a padlón van tűz, akkor sokára aktiválódik a sprinkler, jó magas lesz a hőfelszabadulás, ha a födémhez közel emelem, akkor ugyan közele van a tűzfészek a födémhez, de sokkal hamarabb aktiválódik a sprinkler. A jármű tüzeknél pedig egyértelmű, hogy maga az egy járművön belüli hőfelszabadulás az nem fog függni a sprinkler aktiválódástól, tehát itt egyértelműen az ehhez közelebbi tűzeset a kedvezőtlenebb. Sprinklerezés nélküli építményben keletkezhető tüzek, ez egy kőzúzó berendezés, itt vannak elektromos kapcsoló szekrények, amik lokalizált tüzet, hiszen nincs semmi éghető anyag körülöttük, itt lehet ilyet csinálni, illetve van egy gumi szállítószalag, hát tudjuk ipari tüzekből, hogy ezek a szállítószalagok csapás, súrlódás, mi egyéb révén azért meg tudnak gyulladni, de legalább jók, nehéz őket eloltani, tehát ezeket a helyeket kell számba venni, és ott modellezni, és egy kapcsoló szekrényből is lehet olyan tűz, ami adott esetben kellemetlen lehet a szerkezetre nézve. És végül, de nem utolsó sorban, ezt a példát azért tettem be, mert adott esetben egy térben, ha van egy sarok, és a sarokba tesszük a tüzet, akkor nem csak a feláramlás magasabb, hanem nagyon jól lehet látni ennek a úgynevezett Coanda effektusnak a hatását, hogy a feláramlás magassága mellett neki feszül magának a felületnek az odaáramló levegő
hatása miatt, ami egy irányból érkezik, ellentétben a térbeállított tűznél minden irányból érkező levegővel, és ezek nagyon kellemetlenek a tartószerkezeténk révén. A nagyobb lángmagasság ugye a tetőfödém, a falszerkezetnek vagy akár a pillérnek neki nyomódó láng pedig közvetlen lánghatásként a függőleges tartószerkezetnek nagyon kellemetlen. Nagyon sok helyen az az eredmény végeredményében ebből adódóan, hogy függőleges tartószerkezetre nagyon nehéz, kedvezőbb értékeket, hőmérséklet értékeket kihozni. Vízszintesekre, tetőre könnyebb, itt is lehet látni a sprinkler hűtő hatása révén azért a magassági értelemben csökken a hőmérséklet, de a tűz mellett hiába dolgozik a sprinkler lokalizáltan, ott akkor is van egy olyan hőmérséklet kitét, amivel komolyan kell számolni. Pár gondolatot hagyosszak meg, hogy hogyan lehet szimulációs modelltérben hőmérsékletet mérni. Ugye itt az a helyzet, hogy többféle módszer is van, és ezekből tulajdonképpen az ember tragédiája bizánci színben leírt hitvitákat is lehet folytatni, ahol az I betű volt a különbség, ugye erre emlékszünk. Tulajdonképpen az FDS-ben sokféle érzékelő van, mi kettőfélét szoktunk használni, az egyik a termoelem. A termoelem FDS modellje, annak az eredete egy valós laboratóriumi mérőműszer, amit feldolgoztak az FDS szoftverbe, aminek ugye fizikai adatai, tehát az átmérője, az emisszivitása és a sűrűsége adott, meg a fajhője is, és ez úgy működik, hogy két eltérő anyagból készült vezetékből áll, amelynek egyik vége össze van forrasztva, és az alapelv az, hogyha ezek eltérő zónában vannak, tehát mondjuk egyik vége a kitett a tartószerkezet, amit vizsgálunk, a másik pedig elméletileg olvadó jég, nyilván ilyen tűzben nincs, vagy ha van, az jégpálya, de a lényeg az, hogy ez a hőmérséklet különbség feszültséget hoz létre a vezetékben, és gyakorlatilag ez arányos a hőmérséklet különbséggel. És itt a képletben a bal oldalt a termoelem átmérője és a termikus tehetetlensége, illetve a hőmérsékletváltozás látható, a jobb oldalt pedig a sugárzási és a konvekciós egyensúly. Tehát ez is mér sugárzást, de nyilván a műszer fizikai adottságai is befolyásolják az eredményt. A dolog lényege, amit elfelejtettem mondani, hogy lehetne olyat is csinálni, hogy integráltan egy olyan modellt létrehozni, ami a épületet és a vizsgált tartószerkezetet együttesen vizsgálja, tehát nem a gáztéri hőmérsékletet határozom meg, azonban itt léptékkülönbség van. Egy épület léptékben 50-25-20-10 cm-es cellahálókra felosztott térrel tudunk modellezni, de a tartószerkezet szelvényein belül, pláne ha ez acélszerkezet, milliméter léptékre volna szükség, és a kettő egy modellbe vagy nem megy, vagy ha megy, akkor az borzasztó hosszú, több hónapon keresztül futna, tehát nem reális. Egyszer csináltunk 2 hónapos futási idővel szimulációt, a vége az volt, hogy a megbízó olyan ideges volt, hogy minden nap kellett neki képernyő kivágattal riportot küldeni, hogy még mindig fut, mert nem hitte el. Na mindegy, szóval hát nem, ugye van talán Hanvas Bélának az a régi mondás, hogy a bor megtanít az idő helyes értelmezésére. A szimulációk is. Tehát állhat fölötte az ember, hogy csináld már, gyerünk már, érjél már meg, nem fog. No mindegy, elnézést, nem szeretném filozófiai irányba elvinni a témát, de a lényeg az, hogy ez a műszer is, és a következő is, amit mutatok, gáztéri hőmérsékletet mér. A gáztéri hőmérséklet mindig magasabb, mint a tartószerkezet tényleges felmelegedő hőmérséklete, és ahogy az előzőekben is mondtam, ha egyszerűsítünk, akkor azt csak is és kizárólag a biztonság javára tehetjük. Tehát ezért használjuk ezeket a műszereket, és például egy acélszerkezetnél azért, ha sprinklerezett tér van, tehát hűtőhatáson, őrületes különbség nem is nagyon lesz. Tehát nem is indokolt az a fajta pontosság, ami adott esetben elméletileg jó lenne, de hát erre is van egy nagyon jó mondás, hogy az elmélettől a gyakorlat elméletben nem különbözik, csak gyakorlatban. No, a másik az a adiabatikus felületi hőmérséklet.
az utóbbi időben sokkal-sokkal többet használjuk ezt a fajta mérési módszert, ez pont fordítva van. Itt nem a műszer volt meg először, hanem a elve ennek a mérési módszernek, és ebből aztán csináltak műszert. Itt tulajdonképpen ez is egy egyensúlyi hőmérsékletet ad, és ez is sugárzás és konvekció együtt, és egy olyan egyensúlyi hőmérsékletet vizsgál, amelyre a felület felmelegedne, ha a felületre érkező sugárzó és konvektív hőáram teljesen átalakulna hővé a felületen, úgy feltételezve a felületet magát, hogy adiabatikus, tehát nem nyel el hőt. Magyarán ez is a biztonság javára történő egyszerűsítés, és annyit lehet mondani erre a kétféle érzékelőre, mostanában ezeket általában eltesszük a térbe mind a kettőt, hogy azért az adiabatikus érzékelő, tehát a két érzékelési stratégia között ugye az adiabatikus az a sugárzásra érzékenyebb, tehát ahol a sugárzás, márpedig tűzben elvben ugye a sugárzásos úton történő hőközlés a sokkal jellemzőbb, az sokkal nagyobb hőmérsékletet tud eredményezni. Ez attól persze függ, hogy a tűzfészek és a vizsgált szerkezeti elem között, például ha sprinklerezett védelem van és sok víz csepp, aminek nagy a sugárzás elnyelése, akkor a két érzékelő között csökken a különbség. Ha például itt mondjuk ennél az ábránál vagy ennél a példánál egy kamion ég egy épület mellett, akkor ott kívül persze nincsen semmiféle sprinkler, tehát nincs, ami hűtse. Itt érdekes módon a sugárzás, ugye, ami egyébként a térben négyzetes haladvány szerint épül le, ahogy távolodok a hőforrástól, de ahogy közeledek hozzá, az adiabatikus érzékelő fog magasabb értéket mutatni. Persze nem csak a sugárzás épül le, sugárzás nem csak a tűzből származik, hanem a feláramló csóvának is van egy sugárzásos tartalma, tehát tulajdonképpen mindent együtt kell figyelembe venni, és mindig a kedvezőtlenebb értéket adni. Nagyon fontos dolog, nagyon látványos eredményeket tud adni, és mindig is használjuk hőmérséklet vizsgálati síkokat. De a vizsgálati síkok a csúcsértékeket nem fogják megmondani. Ahhoz mindig műszer kell. Az előző két dián bemutatott műszerek kellenek, de együtt azért kell alkalmazni mégis a vizsgálati síkokat, mert amikor elkezdtük a szimulációs eredményeket a tartószerkezet tervezőkkel közölni, mi se gondoltuk volna, a csúcsértéket, csúcshőmérsékletet rátették a teljes szerkezeti hosszra, és akkor persze olyan hőtágulások jöttek ki, amit szintén szerkezetmegerősítést volt hivatott, igényelt. Summa summarum, a hőmérséklet vizsgálati sík azt mutatja meg, hogy milyen kiterjedésű az a zóna, ami adott esetben egy lokalizált tűz körül egy magasabb hőmérsékletet ad, és akkor ezt is meg kell adjuk a tartószerkezet tervezőnek, mert a hőtágulást csak azon a rövid szakaszon kell rátenni a szerkezeti elemekre, hiszen az teljesen más adatot fog adni, sokkal kedvezőbbet, mint hogyha a csúcshőmérsékletet szétkeni az egész szerkezeten. Hát nyilván ez nem lenne cél. Tehát ezért X, Y és Z irányban is ilyen vizsgálati síkokat kell létrehoznunk, és ezekből tudunk a tartószerkezet tervező számára nem csak csúcshőmérsékletet, hanem annak a kiterjedését is adni. Ez tipikusan például egy magas raktárban, ami manapság jellemzően a polcrendszer tartja az épületburkot is, a polcrendszer pedig olyan profilokból áll, hogy nem lehet szerkezetvédelemmel ellátni, viszont nekünk meg kell mondanunk, hogy amikor ennek az axis modellje elkészül, akkor magas hőmérséklet mellett mely szerkezeti elemeket vegyen ki a modellből a tartószerkezettervező, és hogy futtassa le tűzeseti tervkombinációval ezt a módosított modellt, és így igazolható az, hogy adott esetben szerkezetvédelem nélkül is megfelelő ez a fajta tárolás. Érdekességképp nagyon sok európai országból úgy érkeznek ezek a magas raktár rendszer szállítók, hogy de hát ott nem kell semmi, ha kigyullad, összedől, kész. Hát nem annyira mindegy, hogy 36 méter magas építmény merre borul el. Tehát azért én azt gondolom, hogy az, hogy ezek oltóberendezéssel védettek, és egyébként foglalkozunk a szerkezeti állékonysággal is, ez egyébként a teljes épület együttes léptékének megfelelőségét mindenképp hivatott igazolni.
Ezek után a használatba vételi engedélyhez mi szükséges? Ha így igazolunk tartószerkezeteket, akkor mindenképp kell a szimulációs jelentés. Érdekességképp a hő és füsttervezetés szimulációjához képest ezt nem kell jóváhagyatni a hatósággal, hiszen a Eurocode 1-es szabvány 2-es lapja tartalmazza mint lehetőséget, tehát ez tervezői felelősség, ezért nem szabad ezzel visszaélni. A szimulációs jelentést mellékelni kell, az ezen alapuló tartószerkezet tervezői számítást és nyilatkozatot szintén, és utána a kivitelezőnek már csak arról kell nyilatkoznia, hogy az ezen anyagokban lévő peremfeltételek, tehát maga az oltóberendezés, a tartószerkezet anyaga és geometriája megfelel az alátámasztó munkarészekben szereplő adatoknak. Tehát ez lenne a táncrend. Mik a tapasztalatok végül ezt összefoglalva? Ha hagyományos módon tervezünk épületet, akkor hát először is tűzvédelmi tervezői oldalról hát csak a követelmény van benne a leírásban, a tartószerkezet tervező meg nem csinált semmit. Ez egy nagyon gyakori megoldás. Mi a tűzvédelmi műszaki leírásokban azért a Eurocode 6-nak, meg a Eurocode 2-nek, tehát a falazott és a vasbeton Eurocode-nak a geometriai és táblázatos méretezési módszerei szerint valami kis ellenőrzést csinálunk. Ezt tehát tartószerkezet tervezői kompetencia teherfelvétel, tehát tűzvédelmi tervező csak úgy teheti meg, hogyha 100% kihasználtságot, tehát a tűzeseti teherkombináció 100%-os kihasználtságát veszi figyelembe. Ez a NÜFI 0,7-es érték tulajdonképpen a Eurocode 2 táblázataiban, tehát a legkedvezőtlenebb. Ez az egyetlen. Ha ennél kedvezőtlenebb, akkor azt számolni kell. Én megmondom őszintén, hogy tűzeseti teherkombinációban kihasználtságot nagyon ritkán látok számolva, akkor is inkább csak egy sor számolás nélkül, hogy jó lesz az úgy, például tűzfalnál, hogy nem 0,7, hanem 0,5 a kihasználtság, mert nagy felület, stb. Tehát ilyen problémák vannak. Nagyon gyakori, hogy a tűzvédelmi tervező kiírja a szerkezeti követelményt, majd az képkivágóval a statikus bevágja a saját dokumentációjába, anélkül, hogy ellenőrizni, hogy egyébként a Eurocode szabványok szerint megfelel a szerkezet. Ugye acélszerkezeteknél kellene egy kritikus hőmérsékletet is számolni, ha nincs számolva acélszerkezetnél kritikus hőmérséklet, a TVMI kimondja, hogy akkor 350 fokot kell figyelembe venni, ez túltervezést eredményez. Természetesen, hogy a statikus is olyan, mint az összes többi tervező, én is ilyen vagyok, azt csinálom, amit kifizetnek. Nem így van, tehát sajnos mindig többet kell csináljunk, de valójában, hogyha lelistázunk egy árajánlatban, hogy mit ajánlunk meg, és utána lealkudják a felének a kétharmadát, ugye, akkor az ember tényleg úgy gondolkodik, hogy akkor tessék, neked a 350 fok és fizest ki. Érdekes, hogy a tervet gondolják pazarlásnak, a megbízók döntő része, és nem pedig azt, hogy utána neki többlet fizetési kötelezettsége van. Erre hallottam egy nagyon jó mondást, minden tervezésre elköltött 1 euró, vagy megspórolt 1 euró, tervezésen megspórolt 1 euró, vagy 10 euró kárt okoz, vagy 10 euró többletköltséget. Ez lehet, hogy túlzás, de ezt nem ártana a megbízóinknak mantrázni egy kicsit, hogy a legolcsóbb a jó terv. Igaz, hogy egy rossz terv a legdrágább. Tehát az is igaz, az ellentétje is. Tehát magyarán, hogyha egyszerű módszerrel tervezünk, akkor is nagyon sok buktató van. Meg szoktam kérdezni egyetemen hallgatókat, direkt azért, hogy frosztlizzam őket, hogy mi a legfontosabb része a tervnek, az a válasz, hogy a költségvetés. Mert ha a költségvetésben benn van valami, például egy szerkezetvédelem, akkor az ott van, akkor azt beárazzák. Ha hiányzik, akkor elindul a cirkusz. És nem csak a szerkezetvédelemről beszélünk, bármi más, ami hiányzik a költségvetésből, arról nem lehet tárgyalni se. Nos, hát tűzszimulációval meghatározott hőmérséklet kitétek esetén is vannak problémák. A tűzvédelmi tervezői oldalról nagyon gyakran látjuk, hogy azért nem mindig a legrosszabb helyen vannak a tüzek, nem mindig úgy vannak azok a görbék lefűrészelve, hogy kellemetlen legyen, tehát lehet ezt megélhetési módon csinálni.
Aztán amit nagyon sokat látunk Szikra Csaba kollégámmal, hogy a sprinklerek valahogy szórnak valami vizet, de a hidraulikai modellje nem ül egyáltalán. Tehát igaz, hogy amikor a tartószerkezetre jutó hőmérséklet kitétet határozzuk meg, a sprinkleresből úgy kell kirugdalni egyáltalán azt, hogy mi a rendszer, tehát milyen fejtípusok vannak, K-érték, RTI, nagyon nem jön össze időben. Aztán persze a biztonság javára tudunk feltételezni dolgokat, lévén Szikra Csaba kollégám sprinkler tervező volt, de ennek az FDS modelljének a korrektsége, erre nagyon komoly kétségeink vannak. Tartószerkezet tervezői oldalról eddig a legszebb, amit láttam, az volt, hogy csináltunk egy szimulációt, és a teljes statikai kiviteli dokumentációban egy mondat szerepelt, hogy szerkezeteket tűzállóságra nem kell méretezni, mert van szimuláció. Hát ez nem igaz, az csak a bemenő adat. Tehát erről annyit, hogy ezt se a generáltervező nem szúrta ki, ha marad az, hogy a tűzvédelmi tervezőnek kell ezt ellenőrizgetnie, de alapvetően azért ez megint egy jó kérdés, hogy ki ellenőrzi ezeket, ki az, aki kézben tartja. A védelem elhagyhatóságáról is a statikus tud nyilatkozni, még akkor is, hogyha olyan nevetséges hőmérsékleti adatok vannak, hogy 150 vagy 200 fok, hiszen ez egyértelmű, hogy hőtágulás, anyagminőségromlás, stb. Még akkor is, ha ez nem történik meg, akkor is ez az ő felelőssége. És végül, de nem utolsó sorban, Kulcsár Béla kollégánk majd érkezik, ő szokott érkezni. Nagyon sokszor szokta mantrázni, és én is elmondom, hogy ugye nem elég a keresztmetszetet méretezni egy adott szerkezeti elem hőkitétjénél, van a Eurocode-nak egy 2-es, 3-as szintje is. A 2-es szintje a szerkezeti alrendszer, a 3-as pedig a globális merevség. Ugye nem kell tűz mellett, ugye egy meteorológiai terhet kell feltételezzünk, azt is csökkentett kvantilissel, még ha az is a szél nem ugyanaz, mint egy mértékadó szélteher, de nem ezért kell a globális merevséget ellenőrizni, mert a hőtágulás azért oldalirányú erőket eredményezhet. Aztán persze lehet, hogy kijön az, hogy rendben van minden, mert a sprinkler hűtő hatása ezt is elintézi, de ellenőrzés nélkül azért ez nem szép dolog. Statikus kollégák szokták mondani, hogy jó, de ez egy csomó feladat, ami eddig nem volt ilyen, most miért van ilyen? Hát ez a Eurocode, tehát 2012 óta ez van, és a használatba vételhez nem a kivitelezőnek kell tulajdonképpen ezeket a számításokat és statikus tervezői nyilatkozatokat produkálnia, hanem a statikusnak. És persze ebben nekünk tűzvédelmi tervezőknek is nagyon-nagyon sok szerepünk van. No, hát én ennyit gondoltam elmesélni az adatfelvételről és a bemenő adatokról. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és ha valakiben kérdések maradtak, akkor a kérdés-felelet blogban majd arra is lehetőség adódik. És akkor innen folytatná Szakár Regina kolléganőm, aki a tartószerkezetek tűzeseti mechanikus analízisével folytatja, tehát onnan, ahol én abba hagytam a hőmérséklet kitéteket, hogy mit is csinál ezután egy statikus.